Úgy szeretnék élni, hogy ha majd hazamegyek, szép dolgokról mesélhessek Istennek. Elmondom majd neki, hogy mit tanítottak a fák, hogy példát mutattak, hogy erősnek kell lenni, hogy mindig meg kell újulni hittel és bizalommal, ahogy ők teszik ezt minden tavasszal. És azt is, hogyan kell elengedni, meghajolni méltósággal, ahogy ők borulnak színe, csodás gyászba ködlepte őszeken. Elmondom majd neki, hogy mikor szikrázón rám sütött a nap, atyánk mosolya volt az, s melengedte lelkemet, s olyan volt, mint egy kis simogatás fáradt és szedságszagú napokon. Elmondom majd neki, hogy 1000 virág illata ölelt körbe, mely ha behunytam a szemem, illatos mesevilágot teremtett, s emlékeztetett az angyalok szeretetére. Elmondom majd neki, hogy fűszagú réteken, égbe nyúló hegyeken, vizek mellett jártam, s annyi, annyi csodát láttam, hogy szerettem, igazán, tiszta szívből, hogy sokat sírtam, hol fájdalomtól, mi lelkemet mardosta, hol az örömtől, és gyermeket szültem fájdalomban, gyönyörben, és tudtam, egy lélek most indul hosszú útra, és temettem szülőt sírva, zokogva, és hittem benne, hogy Isten szélesre tárt öleléssel fogadta. Féltem a sötétben, és vártam a fényt, hallgattam mennybéli zenét, láttam elmúlt korokat, s láttam a jövendőt. Megéltem szikrázó napfelkeltéket, és ámulva csodáltam, mikor nyugovóra tért színek kavalkádját az égen, melynél szebbet ember nem festhet. S játszottam a felhőkkel, mindig mást és mást mutattak, s én próbáltam kitalálni, mit is ábrázolnak. Festettem képeket, írtam verseket, csak úgy, a magam kedvére, s talán mások örömére. Nyújtottam kezemet annak, ki elesett, beleláttam a lelkébe, s éreztem, mennyire fél, és mennyire egyedül van, mint egykoron én. Istenem, annyi mindent kell majd elmeséljek neked, amivel a szívem egy élet alatt megtelt, hogy hány és hány hibát vétettem, és bíztam benne, hogy vizsgáidon átmentem. Kérlek, Istenem, ha hazamegyek, két karod kitárva várj engem, és én majd öletbe kuporodva elmesélem neked az egész életem.